Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a mi Kiskonyhánk YouTube csatornáján. A mai videónkban egy nagyon finom magyar ételt fogunk elkészíteni, egy toroskáposztát fogunk csinálni. Ugye a toroskáposzta nagyon hasonlít a székelykáposztához, van aki úgy hívja, tehát a toroskáposztát is székelykáposztának nevezi, viszont van egy-két eltérés benne. Ugye a toroskáposztát azt általában disznóvágáskor szokták csinálni a friss húsból, de hát ugye így tavasz végekkor, a nyári időszakban nem nagyon szoktak már disznót vágni, ezért meg lehet csinálni persze más alkalmakkor is. A toroskáposztának a lényege, hogy a húst azt először zsírjára pirítják, majd egy kicsit hagyják puhulni, utána hagyják hozzá a káposztát, és fűszerként só, borsot, illetve köményt használnak. Bár mostanság már szoktak tenni bele piros paprikát is, úgy, ahogy mi is teszünk bele, hogy legyen az ételnek egy kis színe, ne olyan nagyon fakó legyen. A székelykáposzta az hasonló étel ehhez, viszont semmi köze nincs a székelyekhez, nincs benne az erdélyi konyha receptjeiben, mint székelykáposzta, hanem ezt az elnevezést még Petőfi Sándor adta neki, mert az 1840-es évek második felében egyik kortársával és barátjával, Székely Józseffel bementek egy étterembe, és fogytán volt már a kínálat. És akkor Székely József kitalálta azt, hogy a savanyú káposzta főzeléket keverjék össze a pörkölttel. És mikor legközelebb Petőfi bement ugyanebbe az étterembe, akkor már csak úgy kellett, hogy székelykáposzta. Na de mivel savanyú káposzta főzeléket kevertek össze a pörkölttel, ezért a főzeléket azt ugye szokták sűríteni, vagy habarással, vagy rántással általában. Tehát a székelykáposztához szoktak készíteni akár egy rántást, akár egy tejfölös habarást. Illetve csinálnak hozzá egy pörkölt alapot, ami például nálunk a pörkölt alap a zsíradékon hagyma, fokhagyma, paprika, paradicsom, befűszerezve, és utána jön hozzá a hús, és felöntve bő vízzel, hogy majd elfővi a vízét, és besűrűsödik szépen. Na tehát most mi nem pörkölt alapot fogunk csinálni, hanem egy kicsit lepirítjük a húst, illetve egy kis vízzel felöntjük, hogy párolódjon, és utána adjuk hozzá a fűszereket és a káposztát. Na, de már majdnem elmondtam minden hozzávalót, ezért most gyorsan megmutatjuk, mi kell hozzá, és mutatjuk, hogy hogy készítjük el ezt a finom kis ételt. Miután megismertük a hozzávalókat, neki is álltunk elkészíteni ezt a finom kis ételt. Ugye itt láthattatok háromféle húst, van aki például csak lapockából, vagy csak combból, vagy csak tarjából szokta csinálni. Én úgy vagyok vele, hogy minél többféle hús, annál ízletesebb. Fel fogunk használni itt körülbelül 80 deka lapockát, aztán itt van egy bőrös csülök, bőrös hátsó csülök, ami körülbelül olyan, az is 60-70 deka körül van, illetve még egy húsatcsontot, egy farkat fel fogunk használni. Aztán ezeket ugye mondjuk a farokcsont az már fel van vágva, felvágjuk a többi húst, a csülköt, illetve a lapockát, hagymát, fokhagymát apróra vágjuk, és akkor elő is készültünk mindennel, utána jöhet a főzés. Még zsíradékként mi például füstölt szalonnát használunk, de van, aki nem szereti a füstölt ízeket, ő például csinálhatja akár sertészsírra, akár olajjal is. Bár ez az ételhez a zsír jobban illik, de ugye mindenki saját maga dönti el, hogy milyen zsíradékot fog használni.
Na, akkor meg is mondjuk az előkészületekkel, láthattátok, hogy felvágtuk a hagymát, a fokhagymát, a húsokat, szalonnát. Most ugye úgy fogjuk csinálni, hogy felhevítünk egy fazekat, és benne kiengedjük a szalonnának a zsírját, a füstölt szalonnának a zsírját. Mikor keletkezett elég zsír, akkor hozzáadjuk a hagymát, fokhagymát, kicsit lepirítjuk, majd utána adjuk a húsokat. Az összes hús mehet bele egyszerre, tehát mehet bele a bőrös hús, mehet bele a lapocka, meg mehet bele a húsot csont, a farok. Ezt fehéredésig pirítjuk, majd utána egy kis vízzel felöntjük, hozzáadjuk a fűszereket, és fedő alatt hagyjuk puhulni körülbelül olyan 30-40 percet. Ha ez megvan, utána jönünk vissza és mutatjuk a többit. Lepirítottuk a húst, kicsit felöntöttük utána vízzel, befűszereztük, és akkor felül alatt körülbelül 40 percig hagy puhuljanak. Addig nincsen semmit teendőnk igazából, esetleg annyi, hogyha nagyon savanyú a káposzta, és nem szeretnétek, hogy nagyon savanyú legyen az étel, egyszer-kétszer át lehet mosni. Én szeretek a piacon vásárolni termelőtől savanyú káposztát, ezt is egyszer átmostam, betettem szűrőbe, és folyóvíz alatt egy kicsit leöblítettem, és kellemes savanysága megmaradt, nem olyan túl savanyú, mivel főzés közben majd még jobban, intenzívebben kiadja azt a savanykás tízt, amit tartalmaz. Na de, akkor mai videóban sem maradjunk ki, vagyis maradjon ki. Köszönjük, hogy most is minket néztek, kedves egészségetekre! Kommentbe írjátok meg, hogy hogy készítitek a toroskáposztát, hogy ezzel az eljárással, vagy másféle módon, mert ugye az ember mindig tanul valamit, mi is tanulhatunk ugyanúgy tőletek. Köszönjük, hogy most is minket néztek, feliratkozóinknak köszönjük a bizalmat, aki még nem tettek, kattintson, és akkor így értesítést kap, hogyha valami finomságot megint készítünk. Kedves egészségetekre! Eltelt körülbelül 40-45 perc, azóta párolódik a hús fedő alatt. Most már csak annyi a teendőnk, hogy a káposztát hozzáadjuk, jól elkeverjük, akár több fázisból is hozzá lehet adni. Hozzáadunk egy marékkal, elkeverjük, még egy marékkal, elkeverjük, és utána ugyanúgy fedő alatt, olyan 40-45 percig szintén főzzük. Össze fognak érni az ízek, a hús is kellően meg fog puhulni, minden nagyon finom lesz. Ha látjuk, hogy esetleg fogyna a folyadék alóla, ami nem biztos, hogy el fog folyni, vagy fogyni, akkor egy picit pótolhatjuk, de nem biztos, hogy kell. Ezt ugye felemeljük a fedőt, megkavarik egy kicsit, és akkor látjuk, hogy mennyi folyadék van alatta. De akkor hozzáadjuk a káposztát, és kész is vagyunk a kajával 40-45 perc múlva.
elkészült ez a finom kis toroskáposzta, mindenkinek jó étvágyat kívánunk hozzá. Láthattátok, hogy ez nem olyan szaftos, mint a székelykáposzta, tehát ez is a különbség közte, hogy ezen nincs annyi szaft, mint a székelykáposztán, mert ugye, ahogy már említettem, azt behabarják, vagy rántással besűrűsítik. Viszont majd arra is a jövőbe teszünk fel majd videót, de most ugye toroskáposztát készítettünk, ez a mi verziónk, lehet, hogy mások máshogy csinálják, tájegységenként különbözik, viszont ha máshogy csináljátok, akkor legyetek szívesek, kommentbe írjátok meg, hogy készítitek el, mivel mindig tanul valami újat az ember. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozást megköszönünk, illetve egy megosztást és egy lájkot, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk nektek valami finomságot, de addig is vigyázzatok magatokra és minden jót. Sziasztok!